Sziasztok! Ebben a videóban a Teletál és a Jófalat ételeit fogjuk megkóstolni. Ugyebár nagyon szeretitek ezeket a készételes, kóstolós videóimat, és gondolkodtam azon, hogy melyik lehetne esetleg a következő, amit ugye megkóstolok. És igaz, hogy ugye ezek nem a tipikus készételek, amiket ugye boltban lehet vásárolni, ezt ugye előre kell megrendelni, viszont én még soha, illetve mi még soha nem rendeltünk ilyen helyekről. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy heti menüt rendelünk, egyet a Teletáltól és egyet a Jófalattól. Mindkét hely országosan szállít, és emiatt is döntöttem ezek mellett, így ugye ti, akik nézitek, valószínűleg ugye nem csak budapestiek vagytok, hanem ugye országosan néztek már, így talán ez úgy sokkal érdekesebb számotokra is. A Teletál talán az, amelyik úgymond jobban ismert cég. A Jófalatról én még nem hallottam, amikor így elkezdtem keresni azt, hogy honnan is rendeljünk esetleg ételt. Amúgy a Jófalat egész olcsó. 7770 forint a heti menü, tehát erre az 5 napra 1554 forintra jön ki egy nap, egy leves és egy főétel, ami nagyon sok helyen, amik ilyen kifőzdék, ugye ilyen menüt biztos, hogy nem kapsz már ennyiért. Ugye egyrészt kíváncsi leszek, ugye, hogy jól lakok-e egy ilyen adaggal. A Jófalatos heti menüt én választottam, a Teletálos heti menüt az Ákos választotta. A Teletálos heti menü az amúgy 10.550 forint, és ez a második menü, vagy menü 2, mert a menü 1-ben van zöldbab, illetve finom főzelék, illetve kelbimbó. Nem vagyunk válogatósak, de engem a kelbimbóval ki lehet kergetni a világból. A finom főzelékről meg csak rossz emlékeim vannak, ugye még gyerekkori menzás időszakról. Zöldbabot meg az Ákos nem szereti, úgyhogy ezért döntöttünk amellett, hogy akkor a 2-es menüt válasszuk, mert én ugye mindegyiket meg fogom majd kóstolni, de úgymond az, hogy most melyikkel lakok jól, az nálam egész héten a Jófalatra fog érvényes lenni. Az Ákosnak meg a véleménye a végén az az, hogy ő meg a Teletállal jól lakott-e. Ami még számomra felfoghatatlan, hogy ezek a cégek, akik ugye ilyen ételkiszállítással foglalkoznak, hogy a honlapjuk borzasztó. Ugye, mert annyi étel közül lehet választani, mindenkinek igyekeznek ugye megfelelni, ezért nekem, tehát hogy elkezdtem görgetni, és mondtam, hogy jó, heti menüt választunk, ne kelljen gondolkodni, mert én egyszerűen nem láttam magamban azt, hogy a türelmet, hogy most én ezt így végigüljem, megnézzem, hogy hol mi van, melyik a szimpatikus, és azt szerint válogassam össze, úgyhogy szerintem a heti menü választás a legjobb, amit tehettem. És amúgy nem is voltak rosszak az ételek, tehát ezért vagyok bizakodó, hogy esetleg ez egy jó 5 nap lesz a következő étkezés. Illetve ugye amitől nagyon féltem, mert ugye hát ilyen rémhíreket hall az ember, hogy nem tudom, már hajnal 4-kor jönnek és hozzák az ételt. Egyik hely sem mondta azt, hogy ugye mikor érkezhetnek esetlegesen legkorábban, inkább csak azt, hogy délután 1-ig meghozzák az ételt. És hát szerencsémre, ha bár már nem tudom, 6 előtt óta ébren voltam, hogy ne pizsomába kelljen kimenjek ajtót nyitni, 3:48-kor jött meg szinte mindegyik, kb. 1 perc különbséggel, és mindkét futár nagyon kedves volt, és megkérdezték, hogy ez az időpont, ez alkalmas-e nekem, vagy sem. A Jófalatos futár kérdezte, hogy hogy ő berakhatja így a kapun túlra, van egy ilyen botja, amivel így berakja, mert ő már ilyen 6 óra körül erre szokott járni, és akkor mondtam, hogy hát semmiképpen nem, mert nálunk kutya van, és akkor a kutya fogja megenni az ebédünket. Na de a lényeg, hogy elvileg most megegyeztem velük, hogy ilyen 3-4-8 körül hozzák az ételeket, ami azt gondolom, hogy egy elég baráti időszak. Szerintem elég volt most a bevezetőből, úgyhogy kóstoljuk meg akkor a hétfői menüt. Ha nem haragszatok, átraktam rendes tányérokba, mert nem voltam benne biztos, hogy ezekben a tálkákban lehet-e melegíteni a mikróba, szóval átöntöttem. Először kóstoljuk meg a Jófalattól ezt az alföldi májgombóc levest, ezt ugye én választottam. 4 darab? Igen, 4 darab gombóc van benne, és amúgy rengeteg fehérrépa meg sárgarépa. Nagyon finom ízletes az alaplé. Gombócot megkóstoljuk.
A gombóc már most, ahogy próbálom egy kicsit szétvágni, egy picit keményebbnek tűnik. Egy fokkal talán lehetne puhább állaga a gombócnak, de amúgy meg jó íze van, tehát nincsen az ízzel egyáltalán gond. Ami ugye nagy különbség a jófalat és a teletál ételei között, az az, hogy én ugye a jófalattól a legolcsóbb menüt választottam, ezáltal már számítottam is rá, hogy ezek úgymond kisebb adagok lesznek, de még így is azt gondolom, hogy ez nekem bőven elég, és ezért is döntöttünk úgy, hogy az Ákosnak a teletáltól rendelünk, amik ugye nagyobb mennyiségek, mert például ez a leves, ez a májgombóc leves, ez csak 340 g, a teletálos leves az 400 g-os. Tipikus menza májgombóc leves, egyáltalán nincsen semmi kifogásolni valóm benne, van benne zöld borsó is, most vettem csak észre, de tehát, hogy nagyon szépen gazdagon van benne minden, tehát nem az van, hogy csak szinte lét kaptam, úgyhogy ez nekem nagyon ízlik. A teletálos leves az egy magyaros gombaleves, igen, ahogy mondtam, ez 400 g-os. Amit látok már most rajta, az az, hogy ilyen nagyon szép sűrű, tehát hogy már mint a lé is, azt gondolom, hogy jó kis habarás vagy rántás van benne valószínűleg, de nagyon szép sűrű, tehát egyáltalán nem ilyen híg lé, és sok gomba van benne, vannak benne ilyen nagyobb csipetke darabkák. Na, nagyon finom. Egy fokkal talán azért finomabb ez, mert ennek az alapleve is, vagy hát a leve ugye az sokkal gazdagabb ízvilágot képvisel, mint egy ilyen sima kis májgombóc, de ami talán egy kicsit több lehetne benne, vagy úgy jobban elosztódhatna, azok a csipetke darabkák, mert ilyen szép nagy csipetke darabok vannak benne, tehát hogyha apróbra lenne ez ugye csinálva, akkor ugye jobban elosztódna, és nem az lenne, hogy csak egy ilyen csipetke darabot kapok be. Összességében mindegyik nagyon finom, érkezem a másodikkal. Az biztos, hogy egész héten szerintem ez a megymártásos, főthúsis, krumplis kombó a legunalmasabb a minden közül. Ez is szerintem egy kicsit ilyen megosztó étel. Én amúgy szeretem a megymártást, soha nem csinálok itthon, mert az Ákos nem szereti, de ha anyuméknál vagyunk otthon, és volt húsleves, és abban volt főthús, akkor ő szokott csinálni megymártást, és azzal én is szeretem. Na de, a lényeg, hogy ugye ez sem egy hatalmas adag, ez azt hiszem, igen, összesen 280 g, és összehasonlítva a teletálossal, ott majd a főétel az konkrétan 500 g-os lesz, tehát majdnem a duplája. Akkor először kóstoljuk meg ezt a megymártásos cuccot, így mindennel, krumpli, hús, megy. Annak ellenére, hogy nem a legszebb kinézetű étel. Azt tetszik, hogy egy kicsit savanyúra hagyták, tehát hogy nem túl édes a megymártás, ezáltal nem annyira fura ugye így a krumplival meg a hússal enni. A főthúsnak főthús íze meg állaga van, tehát így külön kb. Semmi más ízt ugye nem képvisel, de szerintem nem is szabad, mert a megy ugye nagyon dominál. A főtt krumpli meg főtt krumpli. Ha jól emlékszem, bízom benne, sokkal izgalmasabb ételek várhatóak még a hét további részére, de ettől függetlenül nincsen vele semmi gond, de mint mondtam, ezt nem mindenki szereti. Én ezt megeszem, ezért is választottam ezt a heti menüt, így ugye tényleg ezt a nagyon olcsó menüt ki tudjuk próbálni. De akkor lássuk, hogy milyen a teletálos. Ez ugyebár vadas pulyka-tokány kagylótésztával, és mint mondtam 500 g-os, de amúgy tényleg látszik, hogy tehát rengeteg van benne, én ezt nem is tudnám megenni szerintem. Na nézzük először a tésztát, hogy mennyire lett puha és nem al dente. Teljesen jó az állaga. Ilyenkor mindig egy kicsit attól félek, hogy nagyon szét van főzve, de ez teljesen jó. És most, hogy már egy kicsit a szószt is ugye megkóstoltam, tipikus menzás vadas, a hús is jó. Ez egy nagyon finom étel. És hogy sok hús van benne, tehát hogy most így lehet, hogy elsőre a tányérban dominál a tészta, de a körülményekhez képest szerintem viszonylag sok hús került a tányérba. Úgyhogy ezzel, meg a levessel Ákos 100%, hogy jól fog lakni, sőt, lehet, hogy még neki is sok.
Na de azt, hogy most melyikkel hogyan laktunk jól, ezt kedden fogom mondani, mielőtt megkóstoljuk az aznapi menüt. Kedv van, megérkezett a mai menü, illetve hát nem most, hanem már reggel 7:30-kor. Mielőtt mondom, hogy a mai menü az mi is lesz, és miket fogunk kóstolni, kicsit visszatérve a tegnapi napra, és igazolva azt, amit ugye mondtam, hogy bőven jól lakott az étellel Ákos, én is nagyon jól laktam az ételemmel, és amúgy a mai menü a Teletálnál az még nagyobb. Azért ez rengeteg étel, ami mondjuk olyan szempontból jó, hogy pont azt beszéltük, hogy ha én ettem volna a teletálos menüt, akkor én azt ma is ebédelném, mert megenném a fele levest, meg a fele főételt, és ma ugyanazt enném. Szóval valamilyen szinten egész jó gazdaságos. Egy menü árából kétszer étkezem. Na, de a lényeg, hogy amire még ugye kíváncsi vagyok, az az, hogy mennyire lesznek egyhangúak az ételek így ízvilágban. Mármint tisztában vagyok vele, hogy magyaros ételeket fogunk kapni, de ettől függetlenül azért figyelni fogom azt is, hogy mennyire lesz változatos. Például a jó falattól a mai leves az egy zöldségleves igazából, tavaszi zöldségleves, annyi, hogy ez most 300 g, és a tegnapi azt hiszem 280 volt, ha jól emlékszem. Arra leszek kíváncsi, hogy a májgombóc levestől mennyire fog különbözni az alaplé leginkább. Lássuk. Egy picit érzed azt, hogy ez zöldségesebb leves, mint egy zöldborsó leves igazából. Van benne amúgy karfiol, van benne répa, van benne tészta, van benne bab, borsó. Tehát azért úgy tele van zöldségekkel, meg ismételten azt tudom mondani, gazdagon van megtöltve. Tehát egyáltalán nem egy híg lét kapsz. Ízben tényleg egész hasonló a tegnapi leveshez. A tegnapi levesben, amit ugye egy pluszban egy kicsit éreztél, de azt is inkább akkor, amikor ugye a májgombócot etted, azt a májgombóc ízvilágot. Ettől függetlenül egy nagyon finom ízletes leves. Ami a trükk a mai napban, hogy ezt a levest, ezt az Ákos fogja megenni, ugyanis a Teletálnak a levese az zöldbableves. És mint mondtam az elején, azt ő nem szereti, úgyhogy a mai nap szerintem az egyetlen nap, amikor cserélünk levest, és a többi napokon mindenki tényleg a sajátját teszi, úgyhogy lássuk is, hogy milyen a zöldbableves. Na, akkor lássuk ezt a zöldbablevest, amúgy kinézetre ugyanúgy néz ki, mint a gombaleves a tegnapi napról, ennek is valószínűleg egy kis rántása van, és a zöld babon kívül van benne egy pici tészta, ilyen eperlevél tészta, látok elvétve répát, illetve már most egy kicsit, miután megmelegítettem, az illata egy kicsit ilyen ecetes, ahogyan ugye elvileg a bablevest így csinálni kell, vagy akár a babfőzeléket. Na de nézzük, ugye ez is ismételten 400 ml, ugyanannyi, mint a tegnapi gombaleves. Még kapor is van benne. Nem, bocsánat, tárkony. Nagyon tetszik amúgy, hogy kicsit van benne ez a savasság. Én ugye szeretem a zöld babot, úgyhogy nekem ez egy tökéletes leves, mint a tegnapi gombalevesnél is, hogy nagyon finom, ízletes és olyan mély íze van ennek a levesnek, tehát nem híg, nagyon jól el van találva szerintem. Ma kivételesen én eszem meg ezt a levest, Ákos meg ugye a kis zöldséglevest, viszont cserébe neki a mai teletános főétele az nagyobb, mint a tegnapi, úgyhogy biztos, hogy ma is jól fog lakni, na de akkor lássuk, hogy mi a mai főétel. Akkor folytassuk a jófalatnak a főételével, ami egy kelkáposzta főzelék fasírtal. Ez is szerintem egy eléggé megosztó főétel vagy főzelék, sokan ugye nem szeretik. Még a súlyára visszatérve, ez amúgy most 365 g-os, és a tegnapi szerintem kevesebb volt. De ide kiírom, most hirtelen nem emlékszem, szerintem ez kevesebb volt a tegnapi főétel. Amit ugye látok, az az, hogy elvétve van benne pár szem krumpli darab, ahogy az ugye lennie is kell, illetve egy átlagos méretű fasírt. Na de akkor nézzük elsősorban a fasírtot. Nem rossz a fasír ízesítése, viszont az állaga az egy kicsit úgy szárazabb. Igen, egy picit ilyen száraznak tűnik a fasírt, pedig pont attól féltem, hogy amiatt, hogy ugye benne van a főzelékben, nagyon puha lesz, de nem. Nem a legjobb állag, szerintem legalábbis. Mondom, ízre teljesen oké, de valamiért olyan nagyon száraz belülről. Na mindegy, kóstoljuk meg a főzeléket.
Szerintem nem az a megszokott kelkáposzta főzelék íz, és most megmondom őszintén, nem tudom hirtelen, hogy mi az, amit hiányolok, de lehet, hogy kicsit több benne a habarás vagy a rántás, és emiatt az úgy jobban elvesz így az ízéből. Összességében amúgy azokat az ízeket kerestem, amit esetleg én is megszoktam más kifőzdéknél, vagy ahogyan én csinálom a fasírtot. Szerintem ez a kelkáposzta főzelék, ez így oké. Nem biztos, hogy újra választanám, tudván az, hogy a fasírtnak milyen az állaga, de el lesz fogyasztva. Elérkeztünk az utolsó ételhez, a mai napra, ami nem más, mint egy majorannás burgonya főzelék csirkepörkölttel, és ez 560 g. A tegnapi az 500 g volt. Tehát ez még nagyobb. Rengeteg, én azt gondolom. Az első észrevétel az az, hogy ez a csirkepörkölt, ami rajta van, ugye ez inkább így ilyen, hát most hogy is mondjam, díszítés és plusz ízt adjon ugye a krumpli főzeléknek. Amúgy ezzel igazából úgy nincs is gond, mert ahova járunk kifőzdébe, ott is amúgy hasonlóképpen adják. Tehát, hogyha valamilyen, nem tudom, zöldborsó főzeléket kérek, és pörkölt feltéttel, akkor ugyanúgy kb. Egy ilyen evőkanálnyit, vagy 2 evőkanálnyit adnak a főzelékre, és akkor az úgymond egy ilyen feltétnek felel meg. Szóval itt is kb. Erre számítottam, tehát nem azt, hogy kapok egy nagy adag csirkepörköltet. Na de akkor, mivel nincsen sok húsi, ezért inkább csak a szaftot kóstolom meg, hogy maradjon az Ákosnak. Csirkepörkölt. Semmi extra. Kicsit tartok a krumplifőzeléktől, mert amikor annyira fehér egy krumplifőzelék, hogy tele van habarással, azt úgy nagyon nem szeretem. Nekem ez túl sok habarással van csinálva, tehát én értem, hogy ugye be kell sűríteni a krumplifőzeléket, de ilyenkor azért az úgy el tudja venni az ízét. Tehát amikor látod, hogy úgy vannak egészben itt a krumpli darabok, de közben meg ez a habarásos szósz, ez dominál, de ugye gondolom így próbálnak gazdagítani ugye az ételen. Nem rossz az íze, tehát hogyha most ezt én kaptam volna, és ezt kéne megegyem, megeszem, de max eszek még hozzá esetleg egy szelet kenyeret, mert azzal úgy érzem, hogy kompenzálok, vagy így segítek magamon. Összességében eddig tudom 2 napról van csak szó, de ez az étel az, ami a legkevésbé tetszett. És amúgy meg az elmúlt 2 napban eddig a 2 teletálos leves íz lett a legjobban, a gombaleves ugye meg ez a bableves. Úgyhogy remélem, hogy lesz majd főétel is, amit ki tudok emelni. De mielőtt a szerdai napba belekezdünk, ti szoktatok-e ilyen cégektől rendelni ételt, akár rendszeresen, vagy csak úgy néha napján? Menüt szoktatok rögtön rendelni, vagy ti át szoktátok nézni, hogy mi mindent kínálnak, és az alapján válogatjátok ki az ételeket? Írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok, illetve hogy van-e másik cég, akik ugyanígy országosan szállítanak, mert talán egy másik cég volt, akit találtam, de a legtöbb az szinte csak Budapest és a körzete, amit lefednek. Ha sikeres lesz ez a videó, akkor lehet, hogy csinálok egy másikat azokkal a cégekkel is, na de először ezen legyünk túl, úgyhogy érkezem a szerdai menüvel. Szerda van, vagyis harmadik nap, és azt gondolom, hogy azt már kijelenthetjük, hogy azzal nem lesz gond, hogy jól lakjunk. Mert a teletálos adagok tényleg hatalmasak, még az Ákosnak is, és nekem meg a jó falat az teljesen megfelel mennyiségben. Szóval azt gondolom, hogy a többi napokon is hasonló lesz, és köztük ugye a mai nap is. A mai napban az a kicsit különlegesebb, hogy van desszert. Viszont a levesek, most ugye a harmadik nap van már, kinézetre, illatra nagyon hasonlóak. És persze tudom, hogy azért vannak, nem tudom, limitációk leveseknél is, de például most a jó falatnál is, mondom már is, hogy milyen levest eszünk. Ez egy falusi csirkelagú leves. És hogyha megnézzük az alapját, meg hogy mi minden van ebben a levesben, a csirke kivételével szinte mindegyik ugyanaz. Annyi, hogy ebben nincsen borsó, van benne 4 darab, de van benne borsó, bocsánat. Van benne 4 darab kis csirkefalatka, teljesen ugyanaz, mint eddig a májgombóc leves, meg a tegnapi zöldséglevesnek az alapja. Tehát itt például már azért úgy beiktatnék valamilyen, nem tudom, krémlevest, vagy hasonlót, hogy egy kicsit ugye változatos legyen ez a heti menü. Teljesen ugyanaz az íz. Amivel ugye, mint eddig az elmúlt 2 napban is mondtam,
nincsen gond, mert finom, csak azért a harmadik napon már egy kicsit unalmas. És már nem emlékszem egyáltalán, hogy csütörtök meg pénteken mi fog jönni, de nem is baj, direkt nem is nézem meg, így legalább egy kicsit úgymond meglepetés is számomra is. Ezzel a levessel nincsen semmi gond. Ugyanolyan finom, mint a hétfő meg a keddi. De bízom benne, hogy esetleg csütörtök pénteken valami mást fogok enni. Teletálos leves. Sajnos ezzel is ugyanez a problémám, hogy kinézetre ugyanolyan, mint a hétfői meg a keddi. Látszik, hogy ugye ez rántással van csinálva, és még ugye illatra is hasonló, mint a tegnapi bableves, mert ez is egy kicsit ilyen ecetesen van ugye megcsinálva. Hát kíváncsi vagyok, hogy ízben van-e különbség. Ez egy finom lencseleves, de tényleg nagyon hasonló az ízvilág az elmúlt 2 naphoz. Amint ugye azt a honlapon is láttam, hát számtalanféle levest készítenek, akkor tényleg nem értem, hogy miért nem lehet valahogy beiktatni a heti menübe. Tényleg nagyon finom, de erre is már csak azt tudom mondani, hogy egy kicsit kezd unalmas lenni. Bizakodunk a következő 2 napban. Folytassuk akkor a másodikkal és a jófalattal. A jófalatnál tejszínes gombás fuszili a főétel. Ez a főétel egy kicsit hasonló érzést vált ki belőlem, mint tegnap a krumplifőzelék, hogy itt is nagyon fehér a mártás, de persze, mert tejszín van benne, csak én itthon mindig egy kicsit szoktam vele trükközni, hogy egy nagyon pici piros paprikát rakok bele, hogy nem tudom, barátságosabb színe legyen. Na de a lényeg, hogy az íze vajon milyen. Nagyon jó amúgy a tészta állaga. Lássuk a gombát. Kicsit unalmas íze van, és szerintem azért ezt úgy föl lehetne dobni, talán azt mondanám, hogy egy picit sótlan, de egy kicsit több fokhagymával, vagy hasonló, kicsit fel lehetne dobni, mert így nagyon, nagyon a tejszínt érzem. Tehát, tehát átjön a gomba is, de nagyon a tejszín dominál inkább. Igen, szerintem egy picit sótlan az én ízlésemnek, azért azt tényleg hozzáteszem. Na de nagyon várom már a Varga Bélest, ugyanis a Teletálnál az a főétel, vagy desszert, nem tudom minek mondjam. A lényeg, hogy végre valami édeset lehet kóstolni. Az első, amit felfedezek, az ugyebár a mazsola. Nem szeretjük, de tisztában vagyunk vele, hogy ilyen helyeken, ilyenkor ezt nehéz elkerülni az ilyen ételekbe, amibe úgymond beleillik. Lássuk. Kérdés, hogy ezt mennyire lehet elrontani? Semennyire. Nagyon finom. Egy picit lehet, hogy több túró lehetne benne, de tisztában vagyok vele, hogy ebben az árkategóriában több túró nem fér bele. De nagyon finom. Remélem, hogy nem csak azért, mert most egy kicsit már unom ezeket a húsleveseket, meg hasonló, és úgy vágytam már valami édesre. És amúgy ez is egy szép nagy adag, 520 g-os ez a Varga Béles, szóval meg tudtam győzni Ákost, hogy ennek a felét én megeltem. Hogy legyen valami kis desszertem, úgyhogy így is fogok tenni. Ez amúgy tényleg jó, úgyhogy ilyen szempontból, amennyire egy kicsit csalódás volt így a mai nap, hogy a levesek úgy nagyon egyhangúak voltak, így a Varga Béles most egy kicsit boldoggá tett, vagy hát nem is kicsit. Na hát ezzel a harmadik napon, most már több mint a felén ugye túl is vagyunk, úgyhogy még 2 nap van vissza, lássuk, hogy azok mik lesznek. Sziasztok! Elérkeztünk az utolsó előtti naphoz. A mai nap abban lesz talán egy kicsit különleges, hogy ma van először, hogy valamelyik főételhez rizs lesz. Eddig ugye ilyen szempontból, most mondom azt, viszonylag változatos volt, hogy volt tészta, volt krumpli, volt főzelék, úgyhogy most jön a rizses nap. Ismételten a jófalattal kezdjük, a jófalatnak a levesével. A mai nap kivételesen talán nem húsleves alap lesz, hanem ez ugye, mondom is, ez egy tarhonyaleves. Amúgy én még soha nem csináltam tarhonyaleves, de kinézetre nekem úgy néz ki, mint egy híg pásztortarhonya. Van benne ez a tipikus apróra vágott répa, amivel már találkoztunk az elmúlt 3 napban, illetve van benne tarhonya. Amúgy nagyon jól kijön a szalonának ez a füstös íze, tehát van egy ilyen tök jó kis füstös utóíz, tehát az, ami a füstölt szalonnából jön ki, feltételezem én. Ugye ez a tipikus paprikáslisztes rántás az alapja, ez most egy kicsit hasonlít ahhoz, amit a Teletálnál ettünk eddig levesek, mert hogy ugye azok is ugye ilyen rántásos levesek voltak.
Úgyhogy nagyon finom, nagyon ízlik, főleg, hogy azok után, hogy most 3 napig kb. Húslevest tettem, ez most egy kis felüdülés a számomra, hogy akkor ezt majd ugye én fogom megenni teljes egészében. Na de lássuk, hogy akkor a teleteálos leves az hogyan is néz ki. A teletálos leves az egy zöldségleves masni tésztával. Na már most, amikor ezt így elolvastam, akkor azt gondoltam, hogy húsleves fogok kapni, tehát ilyen húsleveses zöldséglevest, és hogy abban lesz tészta, de ez inkább ilyen... Amúgy kinézetre ugyanúgy néz ki, mint az előző 3 teletálos leves. Tehát, hogy ez egy kicsit ilyen csalódás, hogy ezek ugye most tényleg ennek is ugyanez, figyeld meg, ugyanez a rántásos alapja van. Igen. Nem is tudom, hogy mire hasonlít úgy igazából. Zöldséglevesnek most nem azt mondom, hogy nem mondanám, de ugye alig van benne zöldség, tehát van benne répa. A répa, meg talán megint ez a kis kockára vágott fehér répa, ez a kétféle zöldség van benne, és ugye rengeteg ilyen kis tészta. Tehát emiatt, a tészta miatt valószínűleg nagyon jó laktató lesz ismételten. Csak olyan szempontból panaszkodom, hogy tényleg amikor így megtervezik a heti menüt, akkor így tök jó lenne az, hogyha egy picit változatosabb lenne kinézetre legalább akkor az étel, vagy én nem tudom, de hogy annyira ugyanazt az ízvilágot eszem most tényleg napok óta majdnem mindegyik levesnél. Az biztos, hogy jövő héten nem magyaros ételeket fogunk enni. Itt is vagyok a másodikkal, és ami rögtön úgymond szimpatikus a jófalatos menüjében a mai napon, az az, hogy a leves az ugye ilyen pirosas volt, ugye a piros paprikától, ez viszont fehér. Hát komolyan mondom, már ez is egy kicsit úgy feldob, mert hogyha megnézitek majd a Teletálnak a mai menüjét, mind a leves és mind a főétel ugyanúgy néz ki. Na mindegy. Azt hiszem, erről most eleget panaszkodtam. Lássuk akkor, hogy milyen ez a főétel ugye a jófalattól. Tehát első ránézésre, ami egy kicsit megijeszt, az az, hogy nagyon finom főzelék kinézete van, de hát bízom benne, hogy attól, hogy csirke van benne, kicsit más íze lesz. Először megkóstolom a köretet, ugye a rizst. Nincsen semmi probléma vele, finoman van sózva, tehát úgymond van íze, akár így önmagában is. Na de akkor lássuk a csirkét. Az biztos, hogy comb van használva ehhez. Ilyen tejszínes akar inkább lenni, és nem ez a tipikus finomfőzelékes habarásos, viszont a borsó az kemény. Jó, van, ami puha, van, ami kemény. Ízre amúgy nagyon kis egyszerű, tipikus kis tejszínes étel. Tényleg amúgy azt tetszik benne, hogy ez egy kicsit színes és egy kicsit valami más, tehát hogy jobban megkívánom másodiknak ugye megenni. Összességében elégedett vagyok a mai menümmel. A jófalatnak a másodika az egy székelykáposzta. Egy pici tejföl volt a tetején, amikor ugye kibontottam, viszont amikor ugye átraktam ebbe a tányérba, és ugye elkezdtem melegíteni, muszáj voltam összekeverni, szóval a lényeg, hogy volt tejföl a tetején, és amúgy, ahogy nézem, viszonylag sok hús darab van benne. Tehát az eddigi ételekhez képest, ugye eddig nem nagyon volt hústültengés, de most ebben úgy egész sok van, meglepő módon. Na, de hát akkor lássuk. Ez nagyon finom. Ma ez a nyerő. Tegnap ugye a Varga Béles, ma ez. Amúgy az nagyon tetszik, hogy megmaradt egy kicsit a káposztának a savanyúsága, és nem dominál benne valami füstösebb íz, vagy a paprika, vagy nem tudom, ilyesmi. Tehát, hogy nagyon jól esik pont, hogy konkrétan egy kicsit így fel is frissíti a számat. Hülyén hangzik, hogy panaszkodok rá, de ez a székelykáposzta, ez 600 g. Tehát szerintem ez a legnehezebb teletálos étel, ami eddig jött a héten, és már tegnap is küzdött vele Ákos, hogy megegye. Szóval az, hogy még a leves, ami tele van tésztával, és a leves, az 400 milli, tehát hogy egy kiló kaját kellene megenni ebédre, tehát ez számomra felfoghatatlan. Ma amúgy, ami úgymond pozitív, hogy mindegyik étel igazából ízlet. Amiben belekötöttem, azok a színek. De ezt nézzétek már el nekem, most itt 4. nap
hogy ilyen nagyon magyaros házias ételeket eszünk. Fogalmam sincs, hogy holnap mi fog érkezni, de mindjárt kiderül. Elérkeztünk az utolsó naphoz, vagyis péntek van. Miután a mai menüt is megkóstoltuk, mindenképpen röviden lezárom majd a videót egy összegzéssel, hogy akkor én hogyan is értékelem ugye ezt a hetet. Na de akkor lássuk, hogy mik az utolsó levesek a mai napon. A Jófalattól olasz zöldségleves. Ennek rögtön, főleg miután megmelegítettem, megmondom őszintén, pizza illata volt, vagyis azt feltételezem, hogy paradicsomos egy kicsit ez az alap, ami benne van. Ami nem tetszik, az az, hogy én nem szeretem ezeket a hosszú tésztákat, és szerintem ez spagetti tészta, tehát hogy nem is ilyen metélt tészta vagy hasonló, amit inkább egy levesbe el tudok képzelni. Ezeket annyira kényelmetlen enni, mindig lecsúszik a kanáról, meg hasonló, illetve ma a zöldségek sem a legjobban vannak vágva, tehát így kinézetre amúgy még azt mondanám, hogy ez az egyik leves a Jófalat közül, ami kevésbé tetszik. Na mindegy, hát kóstoljuk meg, lehet, hogy ez egy kicsit ilyen minestrone-s stílusú akar lenni. Hát nem tudom. Érzem, hogy paradicsomos akar lenni az alap, de mégsem annyira erős, és közben meg egy kicsit, most ez hülyén hangzik, hogy valami keserű utóíz van. Nagyon érdekes, nem tudom hova tenni. Azt hiszem eljutottunk pénteken arra a napra, hogy valamire azt mondom, hogy nem ízlik, megesszük, mert nem dobunk ki semmit, meg hát annyira nem rossz, hogy ne lehessen megenni, viszont egyáltalán nem kedvenc. Mert akkor vagy legyen egy picit jobban paradicsomosabb. Amúgy most, hogy így már másodjára, harmadjára kóstolom, lehet, hogy a bazsalikom az, ami egy kicsit sok, és akkor annak van egy ilyen fura utóíze. Na mindegy, hát ez nem lesz a kedvenc levesem. Hát sajnos a teletálnál is egy kicsit hasonló érzéseim vannak, hogy nem a kedvenc levesem, ugyanis lebbencs leves van. Nem azt jelenti, hogy nem eszem meg, hogyha elém teszik, viszont soha nem választanám ki főzdébe vagy hasonló. Ha most magunk kellett volna összeválogassuk a heti menüt, akkor biztos, hogy nem került volna fel a listára. Úgy soha nem értettem meg igazán az értelmét ennek a levesnek, hogy ilyen lazanyaszerű tésztalapok vannak ide beletördelve, van benne egy kis krumpli, meg látom, hogy van benne szalonnadarabka, bőségesen van benne minden, de nem a kedvenc leveseim közé tartozik. Na de azért nézzük, hogy milyen az íze. Amúgy, tehát egy számom, egy picit csípős. Miért csípős? Na mindegy. Ettől legalább egy picit különlegesebb, mint a többi, de most, hogyha tényleg megnézitek, hát most ez már a 4. leves, hanem mindegyik leves, ami ugyanúgy néz ki egész héten. Ez úgy egy kicsit tényleg, nem tudom, lehangoló, és nem annyira izgalmas, hogy az ember örömmel legyen már 5. nap is ugyanazt a kinéző levest. És akkor nézzük, hogy mik az utolsó főételek. A Jófalattól a második, az egy hentes tokány, petrezselymes burgonyával. Nagyon szeretem, szeretjük, szoktam is csinálni, úgyhogy bízom benne, hogy jó lesz. Először nézzük a krumplit. Megfőtt a krumpli, picit talán sótlan, de ugye jól illik hozzá a petrezselyem. Nézzük a húsit. Ez nagyon finom. Nagyon jól érződik benne amúgy, hogy szalonnát is használtak, mert ismételten van ez a kis füstöltebb íz, és ezáltal nagyon finom ez a szaft, amiben ugye van a húsi. Van benne pár szem uborka, hát ugye ez kell bele, de azért nincsen túlzásba víve, több a hús, nincsen az a semmi gond. A Jófalattól talán ez lesz most a kedvenc főételem, vagy hát második fogásom, de majd mindenképpen a végén úgyis elmondom, hogyha nem így lenne. Szerencsére annak ellenére, hogy a leves az nem volt a legjobb itt a Jófalatnál, cserébe a második az nagyon finom, úgyhogy ezzel ez kompenzálja. Na és akkor lássuk az utolsó ételt, a teletáltól a rakott karfiolt. A teletálnak a főétele az húsos, jutúros, rakott karfiol sajttal lesütve. Ismételten 480 g. Én nagyon szeretem a rakott karfiolt, viszont én nem szoktam itthon csinálni, mert nem egy olyan nagy kedvenc mindenkinél, viszont hogyha kifőzdében vagyunk és van, akkor általában ezt szoktam választani. Ezt is szoktam választani. Na hát akkor lássuk.
Nagyon finom, nagyon ízlik, amúgy tök jól érezni tehát, hogy jutúró van benne, mert hogy egy kicsit ilyen savanykásabb az a rész, ahol a túrót is megkóstolod, ami szerintem nagyon jól passzol hozzá. Egy picit talán a karfiol már túl van főzve, hogy egy picit puhább és inkább ilyen pempősebb állaga lesz, de amúgy meg ízben nagyon jó, nagyon rendben van. Úgyhogy ez a két fő étel, ez most egy nagyon jó zárása ennek a pénteki napnak, azok után, hogy a leves ugye annyira nem jött be. Most ezeket mi gyorsan megesszük, és utána jövök egy értékeléssel. Megebédeltünk, és hoztam a kis listámat. Már írogattam így a héten, hogy mi az, ami tetszik, mi az, ami nem, és akkor most úgymond átnéztem és összegeztem. Azt gondolom, hogy ha nem vagy válogatós, akkor egy heti menüt biztos, hogy ki tudsz választani, és ugye az éri meg a legjobban. Igazából már mindegy, hogy most egyes menüt, kettes menüt választasz, ugye ha 5 napra rendelsz, akkor abban mindenképpen van ugye kedvezmény. Nem akarom, nem az a célom, hogy a teletárat összehasonlítsam a jófalattal. Egy-két dolgot fogok talán említeni, de szerintem amiket mondani fogok, azok úgy összességében mindegyikre érvényesek. Kezdjük a pozitívval. Az első pozitív, azok az adagok. És itt most mind a kettőre érvényesnek tartom ezt, még akkor is, hogyha a teletálnál hatalmasak az adagok. Én a teletáltól magamnak, hogyha rendelnék megint, akkor biztos, hogy nem heti menüt rendelnék. Egyrészt nem tudom most, hogy ez a 2-es menü, ez nagyobb adag-e, mint az 1-es menü. Nem láttam erre utaló jeleket. Tehát, hogyha az 1-es menü is hasonló méretű, akkor én biztos, hogy magamnak 5 napra nem rendelnék ennyi kaját, mert ez nekem nagyon sok lenne. Tehát én biztos, hogy egy főételt, vagy egy ilyen napi menüt, ezt 2 napig enném. A jófalatnál az volt úgymond a tökéletes, hogy tökéletes mennyiség volt. Tehát szépen meg tudtam enni, jól laktam, nem azt éreztem, hogy degeszre ettem magam, de azt se éreztem, hogy éhes maradtam. Tehát szerintem az egy tökéletes mennyiség olyas valakinek, mint én. Ami ugye a jófalatnál még pozitív az az, hogy ha most tényleg magamra gondolok csak, és erre a legolcsóbb menüre, amit választottam, ez nagyon jó áron van. És ugye szerdán konkrétan úgy jött az étel, hogy rajta volt egy kuponkód 20% kedvezménnyel, ami a következő hétre érvényes. Tehát, hogyha még ebből a 7700 valahány forintból lejön 20% kedvezmény, az még jobb, mert így is ugye ilyen 1500 forintra jött ki egy napi menü, nagyon jó áron van, és most annyira nem voltak, nem tudom, rosszak az ételek, még hogyha nyilvánítottam is kritikát. Tehát, hogyha neked nincsen időt főzni, és szereted a házias ízeket, és az egyszerű házias ételeket, akkor ez egy nagyon jó választás. Pozitívok közé mondanám a 2 nyertest, úgymond, az ételek közül, amit fogyasztottunk így a héten, és ilyen közös megegyezés alapján. Az egyik az a székelykáposzta volt, ami a teletáltól jött, illetve a másik, ez a hentes tokány, amit a mai napon ettünk a jófalattól, úgyhogy mindkét helytől van egy nyertes, amelyik étel a legjobban ízlett. Jók voltak a teletáros levesek is, nem erről van szó, viszont ugye, mivel annyira egyhangúak voltak így egész héten, így most úgy nem is ezekre gondoltam, hogy azok közül válasszak valamit, de amúgy a gombaleves volt talán az egyik legfinomabb a teletáros levesek közül. És hogyha már itt vagyunk a levesek terén, akkor térjünk át a negatív részre is. Negatívnak mondanám tényleg azt, hogy, és ez mindegyik cégnek, tehát mind a teletálnak, meg a jófalatnak is, hogy nagyon egyhangúak a levesek, és ez úgy elrontja az egész heti étkezésnek a hangulatát. És most persze nem azt várom, hogy itt nem tudom mekkora ízkavalkád legyen, hisz tisztában vagyok vele, hogy házias, magyaros ízeket csinálnak, de azért csinálnak már különlegesebb dolgokat is. Tehát, hogyha legalább egy levessel úgy feldobták volna a hetet, hogy valami más lett volna, mondom, valami krémleves, vagy valami tárkonyos csirkeragú leves, vagy nem tudom, tehát, hogy ami nem ugyanúgy néz ki, mint amit ettünk a héten. Amit ugye nem sokat láthattatok, az a hús mennyiség. Minimális mennyiség volt a hús, amit ugye akár levesbe, tehát levesbe szinte ugye alig, de amit főételbe beleraktak. És amúgy konkrétan szerintem emiatt választottuk a székelykáposztát, meg a hentes tokányt, mert ez a 2 étel volt, ahol a legtöbb húst is rakták az ételbe. Ha most az egész hetet nézem, akkor azért a húsmennyiség az nem volt túlnyomó.
És amúgy most tényleg így összességében egyáltalán nem bántam meg, hogy ezt kipróbáltuk, hisz mondom, még soha nem rendeltünk ilyen helyekről, hogy rendelnék-e megint így egy hétre magunknak, nem biztos, vagy csak olyan helyzetben, hogyha tudom tényleg, hogy egyik nap sincsen időm főzni. Mert hogyha legalább egy nap van időm főzni, akkor ugye főzök kétfélét, és akkor azt tesszük, de nem biztos, hogy magunk miatt így rendelnék megint. Viszont, hogyha ugye jól megy ez a videó, mint mondtam az elején, és tetszik nektek ez az egész, hogy ilyeneket kipróbálunk, vagy kipróbálok, írjátok meg kommentben, hogy ti honnan szoktatok rendelni, melyik az, amelyiket nagyon szeretitek, vagy nektek úgy mi a véleményetek ezekről a cégekről, vagy erről az egész ételkiszállításról. Kíváncsi vagyok, mert mondom, hogy ha küldtök még egy-két olyan ötletet, amit esetleg ki lehetne próbálni és tetszik, akkor lehet, hogy csinálok még egy ilyen videót, de addig is, hogyha tetszett, mint mindig megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk akkor, sziasztok!